Most következik Pirkko Kehere Finnországból, aki Uusikaupunki városának a könyvtárosa. Az előadás szintén angol nyelvű lesz, és a fordító most is Kóbor Edith lesz. Pirkko. Keep your presentation, please. Ladies and gentlemen, dear colleagues, thanks for invitation to this beautiful town. Hölgyeim és uraim, kedves kollégák, köszönöm a meghívást ebbe a szép városba. I'm coming from Uusikaupunki in Finland. It's a small town here on the west coast of southwest Finland. It takes 1 hour to go to Turku, which is the big town near. Tehát Uusikaupunkiból érkezett, ott látható kisváros a nyugati parton, 1 órára van, 1 órányi járásra nagyváros, Turku nagyvárosa. I have now only one photo here, but if you are interested, there's internet site here, Uusikaupunki. Csak egyetlen kis képet hozott, de ha bárkit érdekel, akkor az interneten utána lehet nézni a városnak reklámhelye. Our town is famous for its well-preserved wooden houses, and the sea is present everywhere. A város a nagyon szépen megőrzött faházairól híres, és arról, hogy a tenger gyakorlatilag jelen van mindenhol. We have only many islands around the town. Nagyon sok kis sziget is van a környéken. And here are some facts about the town. It's almost 400 years old after a couple of years, and in Finland it's old town. Tehát majdnem 400 éves, egy pár év múlva lesznek 400 évesek, és Finnországban ez egy régi városnak számít. Our population is 16,000. 16 000-en lakják a várost. And here you see we have a lot of water. Our occupational structure is so that we have services and industry, our 40%. Igen, tehát hogy mivel foglalkoznak a városban, szolgáltatások 47, az ipar 46%, elég jelentős, mezőgazdaság és az egyéb. And here we have car manufacturing and chemical industry, metal industry and fish processing. Igen, amiről híres a város, az az autógyártás, ezen kívül pedig kémia és fémipar, illetve halfeldolgozás. And this is our library. Ez a városi könyvtár. This is the main library in the center. Ez a fő a középpontban. It's also a wooden big library, and building is formerly been a school, and it's very old. Tehát ez is egy ilyen szép faház, korábban iskola volt, és egy nagyon régi épület. Many says that it's the longest wooden house in the Nordic countries, but who knows? Van egy ilyen mondás, hogy ez a leghosszabb faépület az északi országokban. Nem biztos benne. Here is our children's department. Az ott a gyerekrészleg. It's the most beautiful place in the house. A legszebb része a háznak. And this picture is adult department. Ez pedig a felnőttek része. We have also a branch library and a mobile car. I'm sorry, I didn't understand the first one. What's the branch library? Branch. Tehát van egy ág, egy ilyen fiókkönyvtár, igen, és van a buszt is alkalmazzák. Next one. And some numbers. Our collection is 116,000. Tehát a könyvek száma 116 000. Books about them ez az egész gyűjtemény, ebből 106 000 a könyvek.
And the rest are music recordings, talking books, videocassettes, CD-ROMs. A többi pedig az audiovizuális eszközök, Okay. hangos könyvek, CD, rádió, DVD. Last year we have about 200,000 loans. Tavaly körülbelül 200 000 kölcsönzés volt. And books about them was 166,000. Ebből 165 000 a könyv. Last year we have 132,000 visitors. Tavaly 131.932 látogatójuk volt. And different borrowers was about 5,400. Tehát körülbelül 5400 kölcsönző személy. Our staff is 11, 5 of them with higher education. 11-en dolgoznak a könyvtárban, ezekből 5 felsőfokú végzettségű könyvtáros. Yes. WASCI is a difficult name, but it means a joint service system around Turku. Ez a WASCI egy közös integrált rendszer, azt mondja Turku környékén. Uusikaupunki Library has now 3 years been a WASCI library, and it's an excellent possibility for us, I think. 3 éve Uusikaupunki 3 éve lépett be ebbe a WASCI rendszerbe, és egy csodálatos lehetőség ez a számukra. WASCI is a joint service system of 17 municipal libraries, and Turku is the biggest. In all, we have 41 libraries and 5 mobile libraries in this area. Tehát ebben a rendszerben 17 önkormányzati könyvtárban ezek közül Turku a legnagyobb, 41 könyvtár és 5 mobil, tehát ez a buszos könyvtár tartozik ide. We have a common web library, a common library card, and common reuse to use. Közös webes könyvtáruk van. Közös kártyát lehet használni mindegyik intézményben, és közös szabályzat alapján működnek. All the collections are available for every users. They can borrow some library or return them elsewhere. Rendkívül hasznos módon minden könyv mindenkinek a rendelkezésére áll, és lehet olyat is tenni, hogy az egyik könyvtárban kiveszik a könyvet, és egy másik könyvtárban adják vissza. We have regular transports. For example, in our time, we have 3 times a week a transport from Turku and other libraries, and then away also. Tehát rendszeres szállítások vannak. Náluk például 3-szor egy héten Turkuba és a többi könyvtárokba és vissza. So our users have possibilities for 2 million books, 100,000 music recordings and so on. Tehát ennek a rendszernek köszönhetően, az integrált rendszernek köszönhetően az ő olvasóik is 2 millió könyvhöz juthatnak hozzá, és ott vannak még a számok 100 000 zenei felvételhez, DVD-hez, e-könyvekhez, és így tovább. And now the most important service is the e-materials, e-books, e-newspapers and databases. Alone we could not have any chance to offer 3,000 e-books as now, and we have so databases, we have newspapers, do you know, press display. Everyone can read any newspapers everywhere. Igen, és ez is, tehát összekötötték az elektronikus rendszereket is, és ennek köszönhetően például az újságokat is bárhol, bármelyik helyszínen lehet olvasni. And now the numbers. És most jönnek a számok. That's my research. You can see that all numbers are now less than 10 years ago. Tehát az összehasonlítást 2005-2014 között végezte, és ott fel vannak tüntetve a számok a megfelelő kategóriák, illetve emberek alapján. Okay. Male, female, tehát férfi, nő, és a kettő összeadva.
az emberek száma, number of borrowed books, az pedig a kölcsönzött könyvek száma, number of borrowed fiction, igen, tehát a szépirodalom és szakirodalom. Igen, és akkor ezek a kategóriák, amit a hölgyek, urak nagyon jól ismernek. Tehát a tudomány, filozófia, vallás... Okay. Next. This is our... Itt pedig azok az emberek, akik használták a könyvtárt könyvkölcsönzésre, a kék a férfiak, és a piros a hölgyeknek az aránya. The total number of borrowers has decreased. Males were the minority 10 years ago, but now the minority is still more minor. Tehát alapvetően is csökkent a kölcsönzők száma. Kisebbségben voltak a férfiak 10 évvel ezelőtt, és ez a szám még kisebb lett. Only a quarter of borrowers is. Már csak a negyede a kölcsönzőknek férfi. The next. A kölcsönzött könyvek száma. It's a little different result when we look at the borrowed books. The male proportion. Érdekes, hogy a kölcsönzött könyveket tekintve itt a férfiak aránya nagyobb. A little more. Nem azt mondtam, hogy nagyobb. Elnézést. Igen. Tehát úgy nagyobb, hogy 2005-től 2014-re nagyobb lett. Ezt szerettem volna mondani. Okay. Here is our fiction, non-fictions. Ez pedig a szépirodalom és szakirodalom aránya. We can see that nowadays our customers don't need any more non-fiction collection so much as earlier. Manapság kevésbé van igény, ahogy korábban is hallottuk, a szakirodalomra. Non-fiction is only one third of all borrows. Most már nagyságrendileg 1/3 a kölcsönzéseknek. The next. And here are the different groups. I must say that we did not have male numbers about the different non-fiction groups about 2005, and so I made here only the all numbers. Igen, ez pedig a kategóriák szerinti felbontás. Elnézést kért, hogy ezt hölgyek és férfiak alapján nem tudta megnézni, de igazából itt most valószínűleg ez a lényeg, a kategóriák maguk. Our classification is a little different, maybe same like in Germany. It means that our medicine includes to group 5. Igen, tehát egy kicsit azt mondja, más a beosztás, mint itt. Valószínűleg hasonló a németekhez. Itt a orvostudomány az 5-ös csoportba tartozik. Azt 5-öst mondott. Aha. You said number 5, but it says number 6 here. You have here 6, tehát ez a magyar, ezt adtuk mi meg, de náluk valójában az 5-ösbe tartozik. Classification, you can see the next. Although the numbers of last year are much less, the proportion of different groups seems to be quite same. Igen, tehát nagyjából ugyanaz 2014-ben az aránya a különböző csoportoknak. In all, it seems that the importance of non-fiction books is coming less. Of course, the one reason is internet. Tehát összefoglalva az látható, hogy a szakirodalomnak az aránya jócskán csökken, aminek az oka az internet használat. The classics is the most popular, and here is not the medicine. Tehát náluk a klasszikus művek nagyon népszerűek, és ami itt most nem látszik, az orvostudomány. And also class 9 is popular.
it seems that now biography and travel books are popular. És a 9-es a biográfiák és az utazással kapcsolatos könyvek. Also the non-book materials are increasing. We have e-books and other e-materials also for students. But the statistics of these boroughs don't include there. Tehát szintén az könyvek, illetve anyagoknak az aránya növekedett, ezt viszont itt nem tüntette most fel. Now I very shortly show you the idea of the WASCI's users and collections project. We have now quite new, and it's very difficult to say something about this, but it's new in Finland. Szeretné erről a WASCI rendszerről mesélni, azt mondja, elég nehéz elmondani és elmagyarázni, de Finnországban is nagyon új, ezért szeretné bemutatni nekünk. Libraries around Helsinki have used this method some years, and now WASCI libraries begin to use the same method, and it's based on the geographical methods and geographical data. Tehát ezt a rendszert, illetve szisztémát Helsinki környéki könyvtárak kezdték használni, aztán a WASCI is átvette. Alapvetően földrajzi adatokon alapul. We can, for example, have reports about the areas of influence around the libraries, and then reports of the segments of population, and then the reports about our collection compared with the users' age and their loans. Tehát jelentéseket készítenek egyrészt a könyvtár körülötti befolyási körzetekről, a lakosság szegmenseiről, és összehasonlítják a gyűjteményeket a felhasználóknak a korával, illetve az, hogy mit kölcsönöztek. Now I have three different, very unclear, difficult pictures, but let's see. Van 3 különböző, nem túl jól látható képe. Here we have a map and a picture about age groups around Uusikaupunki Library. Tehát itt a kor szerinti csoportok az Uusikaupunki környékéről. Every square is 250 meters. Picit menjünk még vissza, szerintem. Tehát minden kocka 250 square meters, négyzetmétert jelent, és akkor, hogy abban a négyzetméterben ott van oldalta színekkel, hogy milyen korosztályok élnek. Ott van a könyvtár. And we can see which kind of people lives around our library. És akkor lehet látni, hogy a könyvtár környékén milyen korú emberek élnek, meg tényleg érdekes van a tiszta kék kör, gondolom az iskola, tiszta piros kör, meg nyilvánvalóan egy idősek otthona, mert ott a 75 fölöttiek vannak. The red color means people our 75 years old in each area, and for example the green color means that in that area the part of people is at the age of 7 to 14. Megelőztem, de valahogy elnézést, elmondtam előre, tehát igen, a piros kör a 75 év felettiek, és a zöldnél meg a kisgyerekek vannak. Ezt szépen le lehet olvasni a képről. For example, here is a house for old people. Ott az öregek otthona, igen. And then the next. The other example shows borrowers at the age of 30 to 49. Tehát a 30 és 49 év közötti női és férfi kölcsönzők, tehát a kor nem szerint lebontva a kölcsönzések száma. Female are on the left and male on the right. Igen, bal oldalt vannak a hölgyek. The red color means how large is the part of loans in different classes in that age and gender. Igen, tehát a piros mutatja, hogy abban a bizonyos szekcióban milyen arányt ér el az adott nemű és korú hölgyek, kölcsönzőknek a száma. The blue color means how large is the part of loans in some category, which we look
all the boroughs. A kék pedig mutatja, hogyha nem az adott nem szerint, hanem az összes kölcsönzőt nézzük. For example, here, children's picture books. Az a vonal, amit mutatott, ott a gyerekképes könyvek vannak. Women in the age of 30 to 49 seems to be more interesting about them than all boroughs on the average. Igen, tehát ez azt mutatja, hogy az összes kölcsönzőhöz képest a 30-49 közötti hölgyek, ez érdeklődése egészen kiemelkedő ugye a gyermekkönyvek iránt, tehát sokkal nagyobb, mint az átlag. This third picture shows how our supply and demand are in balance. Red color means our collection and blue one means the boroughs. It's good when the colors meet. Tehát ez a kereslet-kínálati tábla, a piros a kereslet, a piros a kínálat, a kék a kereslet, és azt mondja, hogy természetesen az a jó, hogyha a kettő egybeesik. Okay. I think that when we really learn to use these methods, it's a good way to evaluate our collections. Tehát azt mondja, ha megtanuljuk ezt a rendszert használni, akkor nagyon jól lehet tehát a könyvgyűjteményeknek az összetételét aztán ennek megfelelően elemezni, illetve átalakítani. And now the fiction book authors back. A 20 leginkább kölcsönzött író alapján 2005 és 2014 szépirodalom. Finn, svéd, angol és amerikai írók. Esetleg mondja, hogy egy párat ismerhet. Dan Brown, igen. Nora Roberts sokkal lejjebb van, mint a németeknél. Nora Roberts was first in Germany. Here she is about 14 or 15. Yeah. This is alphabetical order. Yeah. Igen. In all, the most popular criminal writers. Igen, most a legnépszerűbbek a krimi írók. And Finnish writers during the years. It seems that the part of Finnish writers is now bigger than earlier. A finn írók aránya nagyobb lett, mint korábban. Also the authors from Sweden and Norway are now popular. És svéd és norvég írók is népszerűek. And we have also now a criminal writer in our town, Rake Tähtinen. A városukban is van egy krimi író. And he is very, very popular, and that's why we have... Rake Tähtinen a 19. lett a listán. The crimes happens in our time, and it's very exciting. A történetek a mai időkben játszódnak, és nagyon izgalmasak. Szépirodalmi írók 2005-ből és 2014-ből most tortán. I think it seems that people in Finland continue reading, but the way and means to do it can change. We have e-books and such one that the books are less. Tehát úgy érzi, hogy a finnek továbbra is olvasnak, sokat olvasnak, némi változás van az e-bookoknak, az e-könyveknek köszönhetően. And now critics from my library on the Monday they was in library. Üdvözlet a könyvtárból a kollégáktól. Greetings to Szentendre. Thank you. Köszönjük szépen. Thank you very much.